Itt állunk Szegeden a Makosházi Közösségi Kert és Szabadidőközpontnál, amit október 8-án adott át Botka László polgármester és Kozma József önkormányzati képviselő, és található itt 18 parcella, amin lehet kertészkedni, illetve 4 kondi gép, saját testsúly mozgású gép, és október 12-e után ez a kert, közösségi kert és szabadidőközpont választások után be lett zárva, le lett lakatolva, úgyhogy most azok a lakók, akiknek nincsen itt tulajdonuk, tehát nincsen itt parcellájuk, azok fel vannak háborodva, hogy mi az, hogy a város pénzéből, mert ezt a város pénzéből lett létrehozva, nem tudnak bejutni a közösségi kertbe, és itt áll mellettem Halászné Tóth Ilona, aki elmondja majd az észrevételeit ezzel a közösségi kerttel. Hát igen, ott kezdeném, hogy 2011 nyarán kerestük mi meg a Kozma képviselő urat azzal, hogy szeretnénk itt egy kutyafuttató területet, a vízmű már régóta nem használta, használaton kívüli volt, viszont ugye voltak ellenzők, meg kell mondjam őszintén, hogy itt a kutyafuttató miatt, létrehozása miatt, és egy Makosházi ilyen közösségi kert és szabadidőközpontot szavaztak meg. Jó, rendben van, ezzel nem is lett volna probléma, hanem tulajdonképpen nem csak én, hanem közülünk többen azon háborodtak föl, hogy ez amióta átadásra került, azóta egyfolytában lakattal le van zárva, tehát nem lehet bejutni a kapun, ellenben láttunk bent fiatalokat, még csodálkoztunk is, hogy kerültek oda be, ugye, hogy ez a kert és szabadidőközpont hánytól hányig, tehát mikor nyit és mikor zár, és a kulcs kinél van, vagy hogy lehetne a kulcsot elérni, vagy megkapni, ott semmi. A terebejárások és videófelvételek elkészítése után a Jobbik egyik aktivistája megkereste Kozma urat telefonon, aki a következőket válaszolta. Szeretnék Makosházán, tudtam, van egy ilyen szabadtéri edzőpark, még szeptemberben voltam utoljára ott, és hát zárva van, tehát hogy oda be lehet jutni, vagy mert nekem ezt a telefonszámot adta, meg egy... Jó, itt van. Igen? Ma intézkedtem róla, mert mégis voltam, hogy zárva van, hogy valakit most már fölkértem arra, hogy nyissak úgyhogy most, ha minden igaz, most éppen nyitva kell, hogy legyen. Értem. Nem, most nyitva van. Délután 4-ig, tehát sötétedésig van nyitva. Minden nap így lesz? Hát minden nap így lesz, fél 7-től 4-ig. Ó, értem. Pirkadattól napszáltáig. Értem. Jó? Hát köszönöm szépen a segítséget. Ezután személyesen győződtem meg ennek az állításnak a hitelességéről. Itt vagyunk újra Makosházán a közösségi kertnél. Tegnap beszéltünk Kozma képviselővel, és azt mondta, hogy neki is elege van abból, hogy a közösségi kertben van zárva. Így fél 7-től 4-ig lesz a nyitvatartási idő, és ezt elvileg már tegnap elkezdte. Mi még csak ma tudtunk kijönni, viszont ez a nyitvatartás gondolom ma is él, úgyhogy megnézzük, hogy nyitva van-e a közösségi kert. Na, 2 kéz kellett ahhoz, hogy be tudjak jönni, de sikerült bejönni. Tehát akkor itt van a közösségi kert, ami október 12-től egészen december 15-16-áig le volt zárva. Most se volt egyszerű bejönni, de legalább már be lehet jönni. Érdekes mód, némi presszióra sikerült elérhetővé tenni a közösségi kertet és szabadidőközpontot, amely ezek után, 1 hónap zárvatartás után ismét el tudja látni a funkcióját. Vajon ilyen és ehhez hasonló esetekben mindig nyomásgyakorlásra lesz majd szükség? Továbbra is állok rendelkezésére Makosházát és Szeged várost érintő problémájával. Az elérhetőségeimet a képernyő alján láthatják.